Sziasztok, srácok, itt vagyunk egy következő videóban, és a mai videóban egy érdekes videó lesz, hiszen reagálni fogok az általatok írt kommentekre, mert mostanában nagyon-nagyon sok komment jön, ami köszönöm szépen nektek. Tényleg egy napi 100 komment is jön, főleg itt a shortsok miatt, de van egy-kettő olyan komment, amire úgy gondolom, hogy válaszolni kell. Megbeszéltük Renátóval is, hogy azért van egy-kettő, amit tényleg így tisztázni kellene kommentben is, de csak az intro után. Szóval srácok, volt már ilyen videó, amikor kérdésekre válaszoltam, hát már lassan 2 éve, most viszont kommentekre fogok, és kezdjük is egy olyan kommenttel, ami nem hozzám érkezett, hanem Renátónak a legújabb sorcához, amikor egy display volt a tét a challenge-be. Ugye az volt a feladatom, hogy Lewandowski-t kellett kinyitni, akkor nyerek egy sima displayt, vagy ha Benzemát kellett volna válaszom, nem? Benzó volt. Igen. Akkor... pakolja össze a méldét, nyugi, mindenki megkapja. Akkor prémium diszplét nyerhettem volna, viszont ha momentumot nyitok, ugye akkor mind a kettőt, és ott az elején poénból, tehát itt teljesen hülyeségből eltettem egy olasz bajnokságos kártyacsomagot, amire valaki most odaírta, hogy nézd vissza a videót, mert elloptam. Nem loptam el. Látszódik a videóban is, hogy visszateszem, meg miért lopnám el? Szóval, srácok, nem már. Podcasten pont erről beszéltünk, hogy ez csak poén. De akkor legközelebb nem csinálunk ilyet, vagy nem tudom, mert úgy látjuk, hogy nem mindenkinek megy át. A másik meg, ami hozzám is jött, csak most így nem találtam hirtelen, meg Renátó az is sokszor mondja, hogy mi testvérek vagyunk-e, nem vagyunk testvérek, csak egy stúdiót bérlünk, és akkor most kitérek arra is, hogy nem együtt lakunk, mert nem egy szobában élünk, hogy így minden nap így egymás mellett vagyunk, hanem csak egy irodát bérlünk, amit berendeztünk stúdiónak. Most viszont térjünk rá a saját kommentjeimre. Van még itt valaki írta, nézd vissza a videót, a Molfehérvár vs Real Madrid FIFA 365 meccs alatt. Tudom, hogy kiadtam a Courtois kapust, rögzítve le is írtam a komment szekció, ott van a rögzített komment, de a mai napig érkezik napi szinten 3 ilyen, hogy Courtois ott van, meg volt még egy Real gól, és srácok, ne haragudjatok, én ezeket a kommenteket törlöm, mert az elején még oké, leírtátok 30-an, de az, hogy 80 komment, vagy erről szól a komment szekcióban, hogy kimaradt Courtois, meg volt még egy Real gól, nem látom értelmét. Úgyhogy léci, ott van, rögzítve van, tehát ha megnyitjátok a komment szekciót, az első komment ez, hogy 3-2-re nyert a Real végül. Mikor lesz kártyaháború? Ez is egy sűrűn előforduló komment. Srácok, nem fogunk napi meg heti szinten kártyaháborút kitenni, pont azért, mert nem csak nekünk lenne unalmas, hanem szerintünk nektek is unalmas lenne. Sokkal jobb az, hogyha van előtte egy ilyen kimaradás, egy nagyobb felhajtás generálunk neki, mint például lesz kártyaháború, de még mi se tudjuk mikor. Lehet, hogy 3 hét múlva lesz kártyaháború. Azt tudjuk, hogy a Katarnál elrontottuk, azt beismerjük, hogy csak egyet csináltunk, de a FIFA 365-nél lesz még egy, de tényleg srácok ilyen 4-5 hetes kiadásokkal, jó? Szóval nem lesz heti szinten, meg napi szinten kártyaháború. Podcastben felvetődött, vagy mondtuk, hogy lesz új Panini széria, ami nem teljesen széria, hanem egy ilyen kiegészítő széria, és mikor jön, srácok, elmondtuk a podcastben, tehát nem tudunk többet mondani. Utána, ha megyünk lentebb, nagyon sokan írtok ugye challenge-eket is, meg hogy ti is elkezdhetek videózni, ezt nyomjátok, srácok, legyünk minél többen. És hogy mikor lesz a sorsolás, hát mire ez a videó kimegy, már megvan a reményjáték. Sorsolásom úgy szerdán volt. Ha lentebb megyünk, jó, kicsit pörgessünk bele. Nagyon imádom a csatornát, köszönöm szépen. Igyekszem jó videókat kitenni. Jött egy komment 22 órája legalábbis kedden. 22 órája, még az előző szériás FIFA 365 display, az, hogy honnan vettem ilyen dobozt, hát akkor volt a boltokban, most már így nem sok helyen lehet kapni, eBay-en néz körül. Szia, te vagy a legjobb, csak így tovább, köszönöm szépen, toltam is egy szívecskét. Mikor lesz album update a Topps Match Attax Extra-ból? Jövő héten? Szerintem majd valamelyik hétköznap megcsináljuk. Mi vagyunk a kedvencei, köszönjük. Nagyon kedves vagy, kicsit jobban belepörgetek, mert rettentően sok komment van tényleg. Mi vagyunk a legjobbak? Na, köszönjük. Mikor mutatkoztak be? Kik? Mi már bemutatkoztunk.
De ha megírod most kommentben, hogy kik, akkor majd arra is válaszolunk. Szia, mennyit ér egy Black Kedzs? Na, a Black Kedzsnek a érték attól függ, hogy egyrészt ki van rajta, tehát nyilván egy Haaland vagy egy Messi komolyabb értéket képvisel, de igazából néz körbe eBay-en, kollektoron, ahol vannak ilyen egyéni kártyák, ott nagyjából be tudod lőni, főleg az eBay alapján. Hát így változó, hogy most mennyit ér egy Black Kedzs, egy Joao Felix nincs egy Messi Black Kedzs kártyának az a szintjén. Jó, megint, hogy az update mikor fog megjelenkezni, srácok, tényleg ott van a podcast. Egy titok, húha, amit lehet nem tudtál, hogy Renátónak van egy titkos Invincible nyomtatója. Wow, hát körbe kell néznem majd itt, aztán majd kiderítjük egy videóban, hogy mégis miről van szó. Jó tudni, hát így van neki ennyi Invincible állandóan, hogy mindig nyomtatja. Szoktak mi a fura hangok lenni, amikor még csak jövök be az ajtón, és valami ott nagyon dolgozik. Utána megint belepörgetünk. Ja, amúgy te sok vagytok, Péter? Nem. Tehát, és amúgy srácok, ez még egy napja jött, de már végigpörgettem itt 120 kommenten, úgyhogy ti egyébként együtt laktok SCH-val, ezt is megválaszoltuk ugye az előbb. Utána megint jobban bele kell pörgetni, Jézusom. Ezt kivágom. Utána száll a Topmaster 25 csomagból egy 30 másodperces challenge-hez, ami szombaton vagy vasárnap volt. Srácok, nagyon örülünk, tényleg nagyon jó ötleteket írtok a challenge-ekhez. Igyekszünk megvalósítani, bár ugye mindig úgy megy, hogy minden challenge előtt egyet random kiválasztunk, de amikor írjátok, hogy 200 csomag, momentum, display, 4 display, 25 csomag, 15 csomag, 1 perc. A YouTube-on, a shortsnál 1 perc maximum, amit fel tudsz tölteni. 1 perc alatt lehetetlen ennyi pakkot kinyitni. A 4, még az 5 talán az úgy nagyon gyorsan belefér, de legyen ez a max, mert meg nem fogunk 200 csomagokat. Az már egy rendes nagy videó. Hát volt már itt 100 csomagbontás a Katarból is, nem csak nálam, hanem FCH-nál is. De ott van akár a sima display bontás, az egy 20 perces, 25 perces videó, a 100 csomag még 40-50 perces. Most gondoljatok bele, egy shortsba 2 órás videót nem tudunk belesűríteni. Úgyhogy tényleg ilyen 4-5 csomag, nagyon sokan, tényleg nagyon jókat írtok. Azt ugye nem tudjuk garantálni, hogy mindig mindenki megkapja a írt challenge-et. Utána mindenből bontok egyet, még a FIFA VB Qatar Panini széri alatt, display doboz hol van? Volt most ugye a FIFA 365-ből is ilyen mindenből bontok egyet, és srácok, a display az nem egy különálló termék. Bontok egy csomagot, de a displayben 50 csomag van, tehát az az 50 csomagnak a gyűjtő neve, hogy benne van egy dobozban, de bontok egy csomagot, akkor miért bontanék ki mellé 50-et? Miért bontanék 51 csomagot? Ha meg kibontanék 50 csomagot, egyrészt egy órás lenne a videó, másrészt meg azt mondanátok, hogy sima csomagot nem bontottam, mert display bontottam, szóval nem. A display az csak a 50 csomagnak a gyűjtő neve. Nem fogok display-t kibontani, arra van külön display-bontos videó, csak hogy tisztázzuk. Utána, hát igen, amikor lesz kártyaháború, meg amikor megkérdezitek a nyeremény játék alatt, hogy lehet jelentkezni, a videót mindig ezzel kezdem, hogy lehet jelentkezni. Szóval általában a videóban mindig el van mondva, hogy mi a követelmény, amúgy ott van a link, tehát ott is le van írva, hogy YouTube-on kell felmenni és engem bekövetni, illetve TikTokon is. Szia, nagyon jó lett a videó, honnan rendeled, vagy kapod a csomagokat, belinkeled? Collectortól kapom, meg a Panini küld bemutatni ilyen promóciós terméket, hogy bemutatni a termékeket. Így amit kapok, ha látjátok a Panini dobozt, azt nem tudom belinkelni, mert az úgy nem kapható, amit meg a Collect, tehát az a komplet doboz. De amit a Collectortól kapok, az a collector.com-t minden terméket megtaláltok, amit bontok a csatornán, az ott is van. Szia, az én nevem Szabó Dominik, vicces volt, amikor elvitted a kártyáját, ez volt a Mit csinálsznál, köszönöm szépen, örülünk, hogy valakit meg értik a poént. Jött 3 napja egy olyan komment, hogy ha Mr. Beast a legjobb a világon, amúgy tényleg ő a legjobb youtuber, kövessétek Mr. Beast-et, akkor te vagy az egész univerzumban. Köszönöm szépen, nagyon nagy megtiszteltetés.
Wow, ezt most látom először, még van itt egy gif is. Nagyon jó, köszönöm. Akkor én vagyok az univerzumban a legjobb videós, nem amúgy Mr. Beast-et nem lehet überelni, tehát nagyon állat a srác. Mindenképpen nézzetek rá, főleg ha tudtok angolul, akkor előnyben vagytok, de nagyon jó videókat csinál, mindig adakozik. Nekünk is lesz majd ilyen videónk, de... Utána... Milyen jó kommentek vannak, itt random belepörgetek. Ja, meg srácok, néha szoktátok írni, hogy küldjünk csomagokat, nem csak nekem, Renátonak, és leírjátok a címetek, na ilyet ne csináljatok. Nem mindig veszük észre az ilyen kommentet, mert tényleg nagyon sok érkezik napi szinten, főleg a shortsok miatt. Amikor észre leszük, törölni fogjuk, de ne írjátok már ki a címeteket, srácok, nyilvánosan, mert rajtatok kívül akár 30 ezer ember is láthatja, és az nektek se lenne jó, főleg ha valaki... hátsó szándékból valamit csinálna a címetekkel, szóval ezt ne csináljátok. Valaki megkérdezte, hogy csak TikTokos kommentekből van challenge, vagy ezt már többen is kérdeztétek szerintem. Nem, csak a TikTokon lehet videóval válaszolni, most már a shortson, a YouTube-on is lehet kommentekre videóval válaszolni, csak egyszer feldobta, viszont utána, más videója alatt, utána az én videómnál meg nem volt ott, szóval még nem jelent meg, de vagy nem tudom, hogy pontosan hogy kell, majd utána kell nézni, de pörgetünk YouTube kommenteket is, és akkor ugye egyből lehet ott válaszolni rá, de van most egy heti rendszerességgel egy úgymond hát nyereményjáték, írjátok kommentes srácok a challenge ötletet, és ha nekem, mit tudom, azt írjátok, hogy 5 pakból nyissa ki egy Topmaster Harryként, én meg kinyitok 5 pakból egy Topmaster Harryként, akkor 2 csomagot nyerhettek, úgyhogy mindenképpen megéri, van ilyen heti nyereményjáték, ilyen kicsi nyereményjáték, amúgy a csatornám, toljátok, mert szeretnék azért minél több pakkot kiosztani köztetek. Valaki kérdezte, volt egy ügyes horsz, hogy Topmaster kihívás FCH-val, szia Renato, honnan lehet displayt kapni? Hát most nem tudom, hogy pontosan hogy érted, ha venni szeretnél display-t, akkor a Collectornál van amúgy display, vagy újságoshoz bemész és kérsz 50 csomagot bontatlan dobozban, bár általában az újságosoknál, mit tudom én, kapnak 6-ot, mindegyiket felvágják, mert megszámolják a csomagokat, hogy biztos a Panini 50-et tett bele, úgyhogy a Collectornál, ha van, akkor ott tudsz vásárolni, meg még néha, most már itt tartunk, akkor előfordul az, hogy honnan lehet, hogy ti is kapjatok ilyen doboz Collectortól, Paninitől. Srácok, kezdjetek el videózni, toljátok a videót, nagyon sok a időt meg energiát kell belefektetni, de elértek egy bizonyos feliratkozó szintet, meg megtekintéseket a videón, és utána sokkal könnyebb dolgotok van, mert vagy téged keresnek, meg vagy te megkeresed, és akkor így ugye egyszerűbb a dolog, és akkor ti is tudtok kapni ilyen dobozokat, csak tolni kell tényleg, srácok, megállás nélkül, nagyon sok energiát meg időt kell belefektetni. Nem azt mondom, hogy anyagilag is nagyon egyszerű, szóval tényleg csak azt kezdje el, aki úgymond van erre ideje és kerete, hogy akár heti 3-4 videót is kiposztoljon a YouTube-ra, mert úgymond grindolni kell. Lesz stúdiótúr az új stúdióban? Lesz. Igen, hamarosan érkezik az is FCH csatornáján. Kiadtam egy lipcséset, a Lipcse vs City még odavágon. Nem hagytam ki lipcséses, srácok, az Salzburgos volt, ez már egy sokszor felmerült komment, tehát, hogy csak egy lipcsés volt a videó shorts elején, az egy Salzburg volt. Egy Salzburgos játékos. Puha tokot hol lehet kapni vagy rendelni? Collector ITC, akiket így, de a Collectornál ott van, azt tudom, ott mindig van a raktáron puha tok. Hogyha Invincible-t 50 csomagonként lehet nyitni, te hogy nyitottál 12 csomagonként most? Erre azt hiszem válaszoltam is, így van. Úgyhogy displayből vettem ki a csomagokat, srácok. És tehát ha bementek egy boltba, kivesztek egy csomagot, abba is lehet Topmaster vagy Invincible, ezek csak arányok. Tehát a Momentumot is 200 csomagonként lehet nyitni, mégis kijött a display bontásnál az első 6 csomagból. Úgyhogy ezek tényleg csak arányok, nem az, hogy fix 50 csomagonként lehet nyitni. És ez még egy utolsó komment így a végére. Te vagy a kedvenc videósom, meg futballkárt, sok szerencsét, és hajrá a 100K-hoz! Köszönjük szépen, Rottu 100K futballkárt, hunnál nálam, meg jelenleg Rottu 20K. Eszméletlen gyorsan növekszik a csatorna, srácok. Komolyan nem találok szavakat, hogy 2,5 naponta 1000-en iratkoztok fel, nagyon durva.
És még egy olyan komment, ami így most itt nem találtam, de már TikTokon is jött, illetve Renátónál is érkezik mindig, hogy mutassuk be az összes albumunkat. Na srácok, ez itt mögöttem, még itt lefele is, ez csak FCH-nak az album, amiket behozott. Nekem is van itt elrakva az irodába, csak nem így kipakolva. Még 15-16-20 órás videó lenne, srácok, az így, tehát, hogy felvenni sincs annyi időnk, meg energiánk, illetve tényleg, az egy reggel 8-kor elkezdődik a premier, és este 11-ig tartana. Szóval az brutálisan nagy videó lenne. Úgyhogy srácok, én köszönöm nektek a figyelmet, lesz majd még ilyen kommentre válaszolás, nem azt mondom, hogy minden héten, most így elmúlt 4 napra pörgettünk csak vissza. Ha srácok, ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek meg, és dobjatok rá egy lájkot, találkozunk holnap egy következő videóban, addig is tegyetek jó, sziasztok!